Maga a futball hiányzik. A körülvevő millió az abszolút nem. Tehát nekem a futball, még azt is mondom, hogy játékosokkal is igazából nincs bajom. Hanem maga az, visszatérhetünk ugye, amiről kezdtünk beszélni erre a képmutatásra, hogy tulajdonképpen bent élünk egy képmutató világban, hogy tart azért az elnök egy embert, hogy menjen szimatolni, súgjon, annak az elnöknek kell súgnia, aki ő maga se ért hozzá, kapja a különböző információkat, szimatolt körül meg. És akkor mondom, hülye vagyok én? Hát az én energiám arra menjen, hogy most amit mond a Kovács vagy a Horvát, én azt most mindig védjem, meghívasztam. Aztán úgy belefáradtam. Hamar, szerencsére nagyon hamar rájöttem, hogy ez nem az én világom. És ez így volt a ti időtökben is, a játékos korodban is, hogy volt egy-két ember, aki súgott? Nem játékosról van szó, bocsánat. Nem, biztos, hogy az is volt, azt nem tudom. Én ezzel soha nem foglalkoztam. Én azt hiszem labdarúgóként is egy kicsit kívülálló voltam ebből az egész mezőnyből. Nekem meg volt a célom, mit akarok elérni. Mi hatan voltunk, vagyunk hál' Istennek ma is hatan testvérek, nekem tudtam, hogy egy kiugrási lehetőségem van. A labdarúgás, és nekem tök mindegy, hogy ki mit mond, nekem abból kell megélni. Te mindig ilyen céltudatos voltál? Uh-huh. 17 éves koromtól. Érdekes módon bennem az marad meg, hogy Burcsa Győző középpálya, ugye, fedezett, ahogy igen, ahogy éppen half. Half, ahogy ezt ugye régen mondtuk, egy picit görbe háttal, behúzott nyakkal, apró léptekkel, rengeteg csellel, és mindig ki tudta tenni jobbra-balra, vagy 25-ről is elvállalja. Megrugott sok volt. Ja. Ja, én visszatérve arra, hogy mit hoztam ki magamból, szerintem én közel kihoztam azt, ami bennem volt. De lehet, hogy ez annak köszönhető, hogy gondolkodtam is közben. Mi volt életed meccse? A Manchester United. Itthon? Itthon. Az a 2-0. Nem, az 1-0 és a hosszabbítás, 11-es, igen. Uh-huh. Nekem az a numero 1. Ilyenkor még borsozok most is. Látom, mert a szemed is elhomályosultál egy kicsit. Ha te tudnád, hogy miket lát az ember erről az oldalról. Hát nem szégyellem, nézhet ezek jó. És a válogatott? Válogatottban? Hát olyan nagyon sok jó élményem. Annak örülök, hogy Mexikóba kijutottam, és... Annak az eredménynek már nem. Hát nézd, de annak is én örülnék ma, ha ugyanúgy ki tudnánk 6-0-ra kapni az oroszoktól a világbajnokságon, tehát nem lennék elkeseredve. Csak ugye akkor ezt máshogy érte meg a világ. Én meg azt mondom, örüljünk, hogy csak 6-ot kaptunk, én játszottam azon a mérkőzésen, abban a 15 is bent volt, sajnos. Mindenkitől megkérdezem, aki ott volt és azon a mérkőzésen játszott. Miért? De sokkal jobbak voltak. Ez a titka, hogy jobb volt az orosz válogatott? Hát nem, azért. Jó, én minden körtől független vagyok. Én elmondhatom azt, hogy a Mezei Gyurit tisztelem végtelenség, de egy biztos, hogy mi olyan túledzettségi állapotba kerültünk, mire oda mentünk Mexikóba, hogy nem véletlen, hogy nem tudtunk futni. Tehát nincs olyan, hogy 18 ember nem tud lépni. Most az oroszok úgy közlekedtek mellettünk, mint a gyorsvonat, mi meg a személyvonat voltunk. Aztán, hogy előre illik beszélni, vagy nem, nem nekem kellett volna ezt elmondani, mert nem hiba az, hogyha valaki világbajnok akar lenni, és leedzi a csapatát meg. Én úgy gondolom, attól nem lesz az ember kisebb, ha elismeri, hogy hibázik, mint nyilván mi is mindannyian követünk el hibákat, meg el is ismerjük, hogyha olyan millióban vagyunk, ahol el lehet ismerni. De hát bizonyos szinten azért el kell ismerni a hibát is. Mi a véleményed a mai állapotokról? Nem csak labdarúgás, hogy én allgemeine, hogy a német mondja. Hát, nekem a legnagyobb gondom az, hogy nincs tisztelet. Tehát megyünk az utcán, itt mindenki főokos, mindenki jobban tudja, hogy a másiknak mit kellene csinálni, közben ő a leglustább, magyarázza a semmit. Mi nagyon jól tudunk mindent magyarázni, hogy a másiknak hogy kellene csinálni, úgy röviden, tömören. Nincsenek példaképeink, nem lehet hinni senkinek. Ha az embernek van egy jó tulajdonsága, vagy egy olyan adottsága, hogy ő megbízható, ami a mi időnkben én úgy gondolom egy alaphelyzet volt, mondjuk, hogy pontos, nem késik el edzésre. Ha ma valaki ilyenekkel rendelkezik, az jóval az átlag fölött van. Tehát azt mondom ma, hogy sokkal könnyebb kitűnni, mint régen, mert ezeket a kis minimális dolgokat, aki betartja, az egy megbecsült ember. Ma megbeszélek egy időpontot egy mérnökkel, egy órát késik. Ha lecseszem, hogy hát ugyan már, miért késik egy... Hát mert nem ért, hát mondom, van telefonja, nekem is az 1 óra, és nem értik, mert ugye az egy más kategória, az ügyvéd úrra, a doktor úrra, meg a mérnök úrra várni kell. Várni kell.
Tehát ők nem úgy mérik, mint ahogy mi vagyunk, hogy hát nekünk is van dolgunk meg időnk. Ez a franciaországi négy esztendő, ez változtatott a felfogásodon? Ez is hozzásegített ahhoz, hogy végül is komoly üzletembe lettél? De szerintem nem, inkább megerősített sok minden másba. Hogy mi az a más? Mondom azt is. Például amikor kikerültem az első taktikai értekezletet, hallgattam, még nem sokat tudtam francia, mondhatom, hogy majdnem semmit. Ami szembetűnő volt, hogy azzal kezdte az edző mondatot, hogy rendkívül jó csapat jön, egy kiváló edzővel és egy nagyon szimpatikus városból érkeznek. Tehát nem az, hogy jön a krumpli, meg jön a izé, meg jön ez. És akkor úristen mondom, ez ennyire más világ. Ez volt a legelső benyomásom. És akkor azt mondják, hogy bonjour monsieur az utcaseprőnek. Meg azt mondják az igazgatónak is, hogy bonjour monsieur. És az igazgató is ott van, szedi le az asztalt vacsoránál, meg ott van, tehát nem vagyunk bekategorizálva, hanem ott az utcaseprő ugyanúgy ember, vagy a rendőr, vagy a másik, tehát mindenkinek monsieur kijár. Nálunk kijár mindenkinek. Te mondta, elmondtad ezeket a dolgokat több felé? Nem kíváncsi erre senki. Hát én úgy gondolom, hogy ezekre a dolgokra senki nem kíváncsi. Ez az én véleményem, aztán én tartom magam. Sokszor mondom, hogy kár, hogy az embernek egy élete van, mert annyi jó tapasztalatot szerez, hogy tulajdonképpen, de erre nem kíváncsi senki. Jól veszem ki a szavaidból, hogy a te korosztályod véleményére nem kíváncsi egy fiatalabb korosztály? Hát a fiatalabb az pláne. Nem, én úgy gondolom, ma nem lehet korosztályra lebontani. Mindenki úgy gondolja, hogy ő a legokosabb. Fiataltól idősig, ma szerintem nincs olyan ember, akinek lehet tanácsot adni. Még jót sem, mert azt hiszi, hogy az ember rosszat akar neki. Te csalódott vagy ebből a szempontból? Nem, én realista vagyok. Én annyit szoktam mondani, hogy nekem az emberekkel szemben nincsen elvárásom. Tehát ha valakivel tudok normálisan beszélni, akkor én egy marha elégedett ember vagyok. Ennyi elég ahhoz, hogy az ember jól érezze magát? Hát muszáj, hát különben... hát jó, nem, a családnak kell jónak lenni, meg azt kell szeretni, meg itt kell nyugalomnak lenni, aztán hogy a külvilág hogy él, vagy mit csinál, azt sajnos ki kell zárni. Egy vezérnek mindig lenni kell. Persze. Volt olyan, hogy volt játékosom, hogy agyonrúgta a másikat, úgy csináltam, hogy nem vettem észre, de agyon kellett rugatni, mert olyan volt, érted? Tehát nem szabad a vezérből kivenni az élt magyarul, még hogyha néha nehezen kezelhető, akkor se. Van olyan vezér, aki kemény megy pályán belül is, edzésen is, de a meccsen is. Én azokat nem szeretem, akik csak edzésen, meg a civil életben tét nélkül okosak, szépek, aranyosak, és amikor jön, amikor meg kell mérettetni magukat, akkor meg ilyen picire összemennek. Családról azért mindenféleképpen szabad, ugye? Hogy, ne persze. Köszönöm szépen. Én elváltam, azt gondolom tudod, 95-ben, újra nősültem, nekem van két lányom, a mostani feleségemnek egy nagyfia, tehát mondhatjuk azt, hogy van három nagy gyerekünk, most két unoka, most jön a harmadik, úgyhogy... És akkor rögtön a nagypapa arca már is mosolyra derült, ugye? Alig várja, hogy jöjjenek az unokák. Te sokkal határozottabb vagy, mint futballista korodban. Pedig a pályán a határozottságod nem volt minden egyes alkalommal érzékelhető. Én fönt ültem mindig, vigyázz. Én más láttam, mint ti ott belülről. Nem tudom. Én arra emlékszem azért, hogy tudtam 88. percben fontos gólokat lőni. És akkor most 56 évesen is tudsz fontos gólokat lőni az életben? Sőt, szerintem most könnyebben.